van itt csinálok, ez Firiplaka. Ez valami elképesztően szép. Nem látszik igazából, vagy nem tudom mennyire adja vissza, de türkiszkék. Világítóan türkiszkék a tenger. Hát valami gyönyörűséges. Elképesztő szép. Jaj, lassabban tudom. Hát nem tudom mennyire adja vissza. Tökéletes türkiszkék a tenger. Hát ez valami elképesztő, lélegzet elállító. És egy gyönyörű szikla, hogy kimagasodik, de mégsem fenyegető. Hát ez nem semmi, ez a Firiplaka. Jaj, de szép a víz. Hát a víztől vagyok tulajdonképpen totálisan elájulva. Nem tudom, na majd meglátom mennyire adja vissza, de annyira látszik, ugye, hogy tulajdonképpen fehérebb, homokosod most a tenger, és ez még jobban tükrözi, tehát még jobban ugye világító türkiszkékké teszi itt a tenger. Wow! Olyan szépen ringatózunk, olyan kellemes, annyira jól esik. Most felöltöztem egyébként teljesen, hogy a nap azért ne tegye, mármint hogy ne égessen túl. Ó, de szép! Hát azért megnézem majd, hogy tudok ide lejönni, mert ez valami elképesztően szép. Várjunk csak, ez a közelítés. Igen. Igen, ez maga, ez a Firiplaka. Talán most jobban látszik a tenger. Kicsit közelebb hoztam a felvételeket. Sajnálom, hogy így rezgik a kezem, de a hajó is ringatózik. Egyszerűen nagy, gyönyörű. Na, leteszem, hogy élvezhessem én